A rendkívül forró és esetenként hosszabb ideig aszályos időszakok az erdők élővilágát is megviselik. A tavalyi száraz, forró nyarat például a főváros környéki friss erdősítések is megsínylették, a fiatal fák egy része elpusztult. Idén kicsit jobb volt a helyzet, hiszen a tavasz csapadékos volt, de a már eddig is hőmérsékletrekordokat döntögető nyár még tartogathat kellemetlen meglepetéseket. Azzal együtt is, hogy a növényvilág nagy része már felkészült a szélsőségekre. A klímaváltozás egyfajta tendenciát mutat, hogy egyre szárazodik az éghajlatunk, és ebben a szárazodásban ugye hosszú száraz időszakokat hirtelen lezúduló csapadékok követnek, aminek az az eredménye, hogy ez a csapadék nem tud hasznosulni az erdő talajában, nem tud beszivárogni a talajba, és emiatt a növények sokkal kevesebb vízhez jutnak. Ez különösen olyan helyeken érintett, mint például a bükköseink. Jártuk mi is végig a kollégákkal különböző bükkösöket, akár itt Budapest környékén, hogy sajnos mutatkozik már az idős állományok tekintetében is az, hogy a koronák elkezdtek száradni. Tehát ez azt jelenti, hogy ezek előbb-utóbb ezek a fafajok cserére fognak szorulni. A Pilisi Parkerdő szóvivője elmondta, hogy szakértőik felkészültek a probléma kezelésére, vagyis a már említett bükkök helyére kocsánytalan tölgyeket telepítenek majd, ám ez csak egy része lesz a közeljövőben jelentkező erdő átalakítási feladatnak. Magyarországon ugye a legmagasabb hegységünk is középhegység, tehát a fenyőféléknek, például a lucfenyőknek, vagy igen, a fenyőknek ugye kevésbé alkalmas ez a helyszín arra, hogy itt nálunk hosszú távon életképesek legyenek. A klímaváltozás kapcsán ugye tapasztalhatjuk azt, hogy például Sopronban ugye a fenyves erdőink tűnnek el, helyüket például a bükk képes átvenni, illetve más lombos állományok. Itt a környékünkön ugye a bükkös állományaink kerülnek veszélybe. Ezt olyan fafajokkal tudjuk pótolni, mint például a kocsánytalan tölgy, illetve ott, ahol pedig a kocsánytalan tölgynek válik kellemetlenné most már az éghajlat, oda pedig csertölgyet tudunk bevinni. A parkerdő célja azon túl, hogy a klímaváltozásnak ellenállóbb erdőket alakítanak ki, az, hogy a korábban fákkal borított területeken változatlanul erdőgazdálkodást folytassanak. Az erdei állatok létét is befolyásolja az időjárás alakulása, az ott élő fajok közül néhánynak több gondoskodásra van szüksége, mint a többieknek. Ezekben a nyári aszályos időszakokban, azokon a helyszíneken, ahol dagonyákat üzemeltetünk, oda vizet juttatunk ki, amennyiben szükséges. Eddig szerencsére de még nem volt annyira szükség. Ugyanakkor a lakosságnak szeretnénk felhívni arra a figyelmét, hogy ők maguk is tehetnek itt akár egy városi környezetben is a vadon élő állatokért, az ő jólétükért. Egy ilyen városi környezetben, ahol betontenger található, a madaraknak, az énekes madarainknak mindenképpen hasznos, hogyha az ablakban kiteszünk egy tálvizet, onnan vizet tudnak venni, és így át tudják vészelni itt a városban ezt a magasabb hőmérsékletet is. A parkerdő munkatársai a Buda környéki erdők kétéltű lakóiért is küzdenek, ugyanis a forró száraz időszakok miatt a vizes élőhelyek lakói fokozottan veszélyeztetettek. A szakértők a normafa környékén is megtalálható foltos szalamandra mellett a gyepi béka megmentéséért is sokat tesznek.